Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, sziasztok! Hát ha már agilitásról van szó, akkor mindenféleképpen érdemes azt megemlíteni. Az agilis módszertannak az a lényege, hogy mostani korban nagyon sok olyan dolog létezik, amit nagyon nehezen tudunk előre kiszámítani. Nem tudunk igazán megjósolni, hogy mi lesz holnap után, ezért semmi más taktikánk nem marad, csak az alkalmazkodás. Az agilis módszertan arról szól, hogy lehet hivatalosan alkalmazkodni, hol lehet hivatalosan próbálgatni. Én erről szeretnék nektek egy picit beszélni. Az előadásnak a címe az, hogy lehet 19.450-szer javítani a cégnek a működésén. Egy picit a Shiva4 ZRT-ről egy pár mondatban, vagy startup szellemiségű vállalat, tehát most már majdnem 100-an vagyunk, 20 éve jelen vagyunk a webes piacon, a magyar webes piacon. Az érdekessége, hogy lapos szervezet, ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag a középvezető réteg úgy, ahogy van, hiányzik. Egy önszerveződő 6 fős csoport, tehát kb. 6 plusz-minusz 2 fős csoportokról van szó. A csoportoknak adjuk ki a feladatot, a csoport leszállítja nekünk a feladatot, van mellette egy kis piramis, tehát van benne, tehát a munkatársaknak 2/3, ez körülbelül ők a lapos szervezetben dolgoznak, a munkatársnak körülbelül az 1/3, ők pedig piramisban, hiszen az ügyfeleket el kell osztani egymás közt, a területeket el kell osztani egymás, de a munkatársnak több, mint a fele, tehát 2/3, ő lapos szervezetben dolgozik. Miért is van erre szükség? Azért van erre szükség, mert mi azt láttuk, hogy maga a piramis az útban volt az innovációnak. És azért, hogy abban a versenyben, amikor sok minden változik, és nagyon sok minden folyamatosan megújul, és folyamatosan változnak az ügyfeleknek az igények, minden más, ebben a korban a jó cégek azok ki fognak halni. A legolcsóbb cégek azok meg fognak maradni, meg a kiváló cégek fognak megmaradni. Az a kérdés, hogy lehet a kiválóságot kihozni a szervezetből. Mert nagyon sok jó cég van. De olyan díjakat, hogyha szeretnék nemzetközi szinten elnyerni, ahhoz nem csak jónak, hanem kiválónak kell lennünk. És nagyon büszkék vagyunk arra, hogy például az egyik díjunk 1800 jelentkező között a világ 15 leginnovatívabb vállalatok közé választottak be minket 1-2 évvel ezelőtt. Nagyon büszkék vagyunk arra, hogy nemrég pár hete a HR.com-on egy ezüst fokozatú díjat nyertünk az egyik termékünkkel. Ezúttal is szeretnénk gratulálni és nagyon szépen megköszönni a kollégáinknak. Pardon. Amikor arról beszélünk, hogy kiválóságra törekszünk, mindig útban van a kommunikáció valahogy. Amikor mondjuk a mérnök megbeszél az üzlettel valamit, akkor nagyon sokszor elhangzanak azok a mondatok, hogy hát, mindjárt kész vagyok, hát ez nem olyan egyszerű, az a baj. Mit is jelentenek valójában ezek a mondatok? Mögötte van egy teljesen más tartalom. Nagyon nehezen lehet megbecsülni például egy mérnöknek a mondását, amikor azt mondja, hogy ez egy nagyon egyszerű feladat, vagy azt mondja, hogy ezt nagyon szépen meg lehet oldani. Nagyon nehezen tudunk következtetni az adott problémának a komplexitására. És ahhoz, hogy ezt a problémát át tudjuk hidalni, hogy a kommunikáció nagyon leegyszerűsödjön a különböző területek között, bevezettünk egy új módszertan. A módszertannak az a neve, hogy ABCD módszertan. Azt mondtunk, hogy a nehézségi fokozat szerint 3 kategóriába soroljuk be a feladatokat. A kategóriájú feladat legyen az, ami szinte degradáló. Tehát helyesírási hibákat kell javítanom egy weboldalon. Megteszem, de hogy a napi 8 órában ezt kell tennem, akkor karrierújratervezés. A C feladat legyen olyan, amit nem tudunk, hogy pontosan hogy fogunk megoldani, mert nem nagyon csináltuk ilyen. Elgondolkodunk azon, hogy vajon hogy lehet ezt megoldani. Minden, ami nem A és nem C, az legyen B. Oké? A második dimenzió pedig legyen a copy-paste arány. Tehát az, hogy mennyire hasonlít olyan feladathoz, amit már megcsináltuk. Ha 90%-ban le tudom másolni az előző feladatba, tehát majdnem kész, például árajánlatot kell valahol kiadnom, olyan árajánlatot, hogy már egyszer kiadtam. Fogom, átírom a cégnevét, oda teszem az aktuális dátum, 90%-ban kész van, biztonságban meg tudom csinálni, ezek a 90-es feladatok. A nullás feladatok olyanok, hogy semmi nincsen még belőle. Tehát amikor elkezdek rajta dolgozni, akkor az ég alatt a világon semmilyen anyagom nincsen hozzá, tehát nulláról meg kell csinálnom minden. Minden, ami nem 90 és nem 0, az legyen 50. Ebből kialakulnak különböző párok, tehát például, hogy azt mondom, hogy ez egy A90-es feladat, akkor ez azt jelenti, hogy bátran tudok egy kezdő emberre rábízni, hiszen ez rutin munka, egyszerű munka, 90%-ban már megvan, tehát nagyon óriásit nem tud rajta rontani. Hogy a C0-ás feladatról beszélünk, akkor a C0-ás feladatot
nem csak, hogy nem érdemes a kezdő embernek odaadni, mert ez egy óriási rizikó lenne, hanem oda kell hívni egy szakmai felelős másról, hogy ő is még egyszer megnézi, hogy az az irány, amilyen irányba mi szeretnék menni. Ez vajon megfelele a céges értékeknek, mert óriási kockázata van annak, hogy olyan irányba indulunk el, vagy olyan utcába megyünk be, ami zsákutca. Azokból a kifejezésekből, hogy ez egy nagyon egyszerű feladat, vagy ezt nagyon szépen meg lehet csinálni, ez ezekből nem derül ki. És ezért ez a Matrix, ez jelentősen felgyorsította a kommunikációt a két különböző területek között, amikor a szakma az üzlettel szerette volna valamit egyeztetni. Sőt, egy idő után azt látunk, hogy ez olyan jól működött az üzlet és a szakma között, hogy kiterjesztettünk az ügyfelek felé. Hiszen, hogyha egy A90-es feladattal csúsztunk egy pár órát, akkor jogosan az ügyfél reklamált, viszont amikor a C0-ás feladattal, mert ő úgy érezte, hogy ez a feladat, ez nekünk egyszerű. És amikor ránk akarta borítani az asztalt, és kiderült, hogy Uram Istenem, ez egy óriási feladat, akkor ebben az esetben, amikor azt mondtuk, megtanítottunk erre a módszertanra, ez kb. 3 perc, akkor az ügyfél is értette, hogy Uram Istenem, ez egy C0-ás feladat, ő is fölfelé ezt kommunikálta, és ez a fajta feladat besorolási módszer, ez elterjedt nem csak nálunk házon belül, hanem így az ügyfélkörben, és az üzlet egyszer csak elkezdte érteni, hogy milyen a jellege és milyen a komplexitása a mérnöki világban. Aztán kiderült, hogy ez nem csak a mérnöki világban, hanem nagyon sok területre lehet érteni, HR-re, marketingre, PR-ra, hiszen PR-ban ugyanúgy lehet beszélni komplexitásról és copy-paste arányról. Tehát ez egy általános módszertan, ami sok szeretettel szeretném felajánlani nektek, hogy használjatok bátran. Sőt, amikor megkértünk a kollégákat, hogy ugyan sorolják már be azokat a feladatokat, amit ők végeznek, sorolják be valamilyen módszertan alapján, hogy ők, sorolják be az ABC módszertan alapján, hogy az a feladat, amit ők elvégeztek, hogyan értékelik azt, észrevettük nagyon sok furcsa dolgot. Az első ilyen dolog az volt, hogy akkor érzi magát jó egy kolléga, hogyha 25%-ban C-s feladatot csinál, 25%-ban A-s feladatot csinál, 50%-ban B-t. 25% C feladat azért kell, hogy legyen kihívás abban a munkában. 25% A az azért kell, hogy idegileg tudjon pihenni. Például imádom aláírni. És nem értettem, hogy miért. Azért, mert pihenek közben. Sokat aláírok, pihenek közben. 50% B azért kell, hogy ő úgy érezze, hogy ő hasznos, és tud értéket teremteni. Ha elkezd nőni az A, akkor dögunalom ez a munkahely. Miért vagyok itt? Ez nem nekem méltó munka. Ha elkezd nőni a C, akkor feszült lesz nagyon a munkavállaló, és azt mondja, hogy tőlem olyan dolgokat várnak el, amit... És amikor csak az érzelmeket figyeljük, nem értjük, hogy mi a baja. Hát majdnem ugyanolyan munkát kapott, mint eddig. Hát az, hogy ő C-nek éli meg. Sőt, kiderült még valami. Az adott grafikonon nem biztos, hogy egyértelműen látszik, de sikerült előre megjósolni, hogy az adott kolléga készül arra, hogy felmondjon. Azt vettünk észre, hogy abban az esetben, hogyha a kolléga már nem a cégben gondolkodik, már úgy kezd unni az egészet, még meg sem fogalmazódott a gondolat az ő fejében, de már, ha nem változott az ő munka, tehát a munkája jellegéne nem változott, elkezd minden ás feladatnak látni. Innen észre lehet venni azt a pici pontot, ahol érdemes vele arról beszélni, hogy hát akkor mi a probléma. És nagyon sok ilyen eset alapján azt tudom mondani, hogy ez eléggé biztonságban működik házon belül, tehát van egy olyan rendszerünk, ami adat alapján előre meg tudjuk jósolni, hogy a kolléga milyen állapotban van. Ha valaki nagyon feszült, belenézünk és látjuk azt, hogy nőtt a C-feladat. Ha a C-feladatok nő, akkor oda kell küldeni egy szakértőt, oda kell küldeni egy segítséget, mert ő akkor nagyon szívesen befogadja. Ás feladatokra tök fölösleges oda küldeni egy szakértőt. A második dolog, ami nagyon fontos volt, amikor arról beszéltük, hogy agilis szállítás sebesség, ez nagyon gyakran elhangzik, az agilis szállítás sebesség, hogy mindenki szeretne sokkal gyorsabban szállítani. Ennek van egy humán része. Ugyanis nagyon sok olyan kollégánk van, aki ilyen offroados. Tehát, hogy jön vele szembe probléma, akkor azt fogja, megoldja, átverekszik magát ezen a buckán, és oda kell menni, és meg kell dicsérni, hogy milyen ügyes voltál, hogy te átverekedted magadat ezen a buckán, és meg kell dicsérni, de mégis azt érzem a lelkem mélyén, hogy az sajnos nem jó. Nem jó azért, mert az, amit én elvárnék a cégemtől, az, amit elvárnak tőlünk az ügyfelek, az, hogy biztonságban 90-nel tudjunk az autópályán szállítani. És amit tudunk nyújtani ilyen buckázás módszertannal, az csak maximum 20-szal való szállítás. Hogy mondjam el a kollégámnak azt, hogy mindaz, amit te csinálsz, az nem jó. Miközben meg kell dicsérni, mert óriási, ott izzad. Hogy lehet ezt összehozni? Nagyon sokat gondolkoztunk ezen, hogy ezt hogy lehet megcsinálni, és eljutottunk odáig, hogy azt mondjuk, oké, definiálunk ez a fajta sárga vonalat, amit ott látszik az út körül. Tehát ez azt jelenti, hogy minden kolléga reggel azért jön be,
hogy nulla hibával, nulla utómunkával, nulla túlórával érje el az eredményeket. Van, aki reggel úgy jön be, hogy ő hibázni akar és túlórázni akar? Nem. Ugye? Nem. Na oké, tehát stimmel. Tehát ez a cél, hogy mi azt szeretnénk, hogy nulla hibával, nulla utómunkával, nulla túlórával. Ha ez nem sikerült, annak akadályai vannak. Na ezekről az akadályokról szeretnék mindent tudni. Invitáltunk a kollégákat, hogy beszéljenek nagyon sokan az akadályokról. Az elején megpróbáltunk e-mailekkel, nem működött. Nem küldték e-maileket. Utána mindenféle Excel táblázatokat elkezdtük bevezetni, akadálynyilvántartó rendszereket elkezdtünk fejleszteni. Nem működött. És akkor utána jöttünk szemben, és úgy döntöttük, hogy oké, ez valamit kezdeni kell, mert ez nagyon fontos dolog így a célunknak az életében, úgyhogy fejlesszünk. Fejlesztés közben rájöttünk egy dologra. És hoztam egy pici videót, ez fönt van az internet, aki ismeri, ne lője le a point így előre. Az lesz a cél, hogy számoljatok meg, hogy a fehér csapat hányszor passzol egymásnak. Oké? Aki ismeri, ne lője le a point. No, figyelem. This is an awareness test. Figyelem. How many passes does the team in white make? Tehát a fehér csapat hányszor passzol egymásnak. Mindenki számoljon. Mi a válasz? The answer is 13. 13. Gratulálok. Nagyon ügyes csapat van, tudtam, hogy a But konferencia did jó. you see the moonwalking bear? Láttátok a mackót? Figyeljetek csak. Figyelem. Hoppá! Kedves HR szakma, mi történt? Hogy ilyen mackót nem veszitek észre? Hát hogy szeretnétek ti a sikert megragadni és megváltoztatni kompletten a szervezetet, amikor egy mackót nem veszitek észre? Így működünk, ilyen egyszerűen, csak azt látjuk, ami a célunk, semmi más. Semmi más. Csak azt látjuk, ami a célunk. Sőt, van egy másik, akinek vannak gyerekei, az nagyon jól tudja, hogy csak azt halljuk, ami a célunk, ugye? Tehát a jelszó az, hogy lehet iPad-ezni, azonnal bemozdul a társaság. Ugye? Na de hogyha ezt látjuk és ezt halljuk, akkor ez azt jelenti, hogy azt teszünk, ami a célunk. És van egy olyan mondás, hogy az vagyok, amit teszek. Ez azt jelenti, hogy az vagyok, ami a célom. Se több, se kevesebb. Pont az körülvesz most engem, ami a célom. Semmi más nem látok. Tehát ha bárki mer panaszkodni, akkor ne felejtse el, hogy a célon el kell gondolkodni. Mert csak az van, ami a célunk. Na ezzel felfegyverkeztem, neki futottunk még egyszer az alkalmazás fejlesztésnek. Nagyon sokszor a HR világban van egy ilyen elterjedt hit, ami azt mondja, hogy létre kéne hozni ilyen agilis puffokat, agilis teret, azon ilyen agilisan az emberek majd ott meetingelni fognak, meg brainstormingolni fognak, és ettől nagyon jól fogunk működni, és elérjük a céljainkat. Rengeteget költünk arra, hogy az érzési hangulat az kiváló legyen. Masszázs délután, ugye megvannak ezek a kis apró dolgok. De valami miatt ez nem működik. Óriási pénzt költünk rá, mégsem érjük el a célokat. Nem érzik jól magukat az emberek. Akkor, amikor éppen masszírozzák, akkor jól érzi magát, amúgy nem. Mi történt? Pont fordítva működik a dolog. Azt vettünk észre, hogy ha világos a cél, és én a cél irányba tudok tenni lépést, attól jól érzem magamat. Mennyire nehéz megváltoztatni azt, hogy érzelmileg jól érezzük magunkat. Légy szíves, érezd jól magad, vagy te érezd jól magad. Nem működik. A működés mennyire nehéz megváltoztatni egy vállalatban? Óriási pénz és óriási projekt. Nem, hogy át tudjuk reformálni az egész vállalatot. Mennyire nehéz megváltoztatni a célokat? Menjünk a Moszkva térre, menjünk a Blahára. 30 másodpercen belül 2-szer célt változtattam ingyen. Plusz csak azok vagyunk, ami a célunk. Érzitek a potenciált? Eléggé nagy potenciál van benne. Mennyire jó lenne, hogyha reggel úgy jövök be a vállalatba, hogy így minden munkatárson ott van egy ilyen IoT kütyüke, ami, tudjátok, mint a gyárakban van egy ilyen, a gyárakban mi szokott lenni minden munkatárson, és ha nem világos neki a cél, akkor villogna pirossal. Nem, mekkora ötlet. Alapítsuk rá egy startupot. Ránézek, hol a piros? Ott kollégával kell beszélni. Nekifutottunk ennek az ötletnek. A végeredmény az lett, hogy fölteszünk minden munkatársnak 3 célzott kérdés. Feladat, haladás, érzetre. Hogy érzed magad? Lehet lájkolni, lehet azt mondani, hogy semmi extra, minden normál, lehet bombát nyomni.
Mint a régen a lusta képeslapok a Balatonnál, hogy nő van, nincs, szállás van, nincs, pénz kell, igen, tehát ott egy rubrika volt, és tehát, hogy gyorsan, aláírás cím, el lehetett küldeni gyorsan ezt a képeslapot. A végeredmény az lett, hogy minden munkatárstól bekírjuk napi szinten erre a 3 kérdésre a választ, és minden reggel, mint blik, kiküldjük mindenki, az egész csapatnak, tehát az egész cégnek reggel, munkaidő előtt 10 perccel megérkezik a helyi blik, mindenki hogy érzi magát. Aztán kérték a munkatársak azt, hogy lehessen már szöveget írni, lehessen képet csatolni, lehessen kommentet hozzá csatolni, és gyakorlatilag ránézésre, nem tudom, hogy mennyire látszik, vajon melyik kollégával kell reggel egyeztetnem. Milyen sorrendben? Nyilván melyik lesz a leghangosabb? Nyilván a Szabó Lajos, mert ő Grönlandra elment nyáron, tök jó, bundába lehetett mászkálni, mindenki hozzám megy. De a menedzsernek mi lenne a dolga? Kivel kell foglalkozni neki elsősorban? Bíró Szabolccsal kell beszélni. Miért? Mert 3 bombát nyomott. Valami akadályozza azt, hogy ő tudjon haladni. De ő csendben a sarokba ott ül és rágódik magában. Honnan venném észre? Nem vagyok én látnok, hogy megjósoljon az, hogy az a csendes ember a sarokba ott rágódik, hogy neki van valami baja. És ez transzparens lett. Mindenki. Úgy kezdődik a státusz, hogy a vezérigazgatónak a státusza ott van benne. Ő hogy érzi magát. Amikor látták a kollégák, hogy ő őszintén felvállalja a véleményt, és hogyha valami nem jó, akkor azt ugyanúgy beírja, mint az, ami jó, akkor megjött a bátorságuk, és ők is elkezdték ebbe az irányba lépkedni. Tehát január óta 14.450 alkalommal kaptunk visszajelzést arra, hogy amilyen irányba megyünk, az jó-e, és hogyha nem jó, minken változtatni. Vagyis az emberek elkezdték elmondani nekünk biztonságban azt, hogy mi az, ami akadályozza őket abban, hogy ők tudjanak haladni. Ez az az alkalom, amikor mi több ezer alkalommal tudunk évente javítani. De ez csak egy esély. Ez csak egy esély. Ugyanis, hogyha ezzel az eséllyel nem ér a menedzsment, és nem veszi észre, hogy ha valaki nyom egy bombát, akkor az tényleg akadályozza őt, akkor az egész rendszer meg fog halni. Tehát én azt ajánlom mindenkinek, hogy ne csak a riportokat nézegesse, hogy hogyan változott a statisztika, és 0,2%-a több pánikot nyomtak, és mert ez önmagában kell, de nem ez a legfontosabb. A legfontosabb az, hogy ha van egy erős munkatárs megtartási igény a cégen belül, ha van vezetői igény a rendszeres kommunikációra, a kommunikáció arról, hogy mi az, ami akadályozza a munkatársat abban, hogy ő tudjon haladni, és a jelzett problémákat reagálni szeretne, akkor van esélye, hogy ő igazán legyen agilis. Akkor van esélye, hogy ő gyorsan tudjon bereagálni a helyzethez, vagyis a szervezet tudjon agilis lenni. Bíztatni kell a munkatársakat arra, hogy ha értelmetlen dolgot kell csinálnom, légy szíves, nyomd meg a pánik gombot, és ne csinálj értelmetlen dolgot. Mert ha nem látsz értelmét, akkor ne csináld. Mert ez az, ami demotivál. Megnyomja a pánik gombot, nagyon gyorsan oda megyünk, megkérdezzük, hogy mit kell csinálnia, és vagy elmondjuk, hogy erre miért van szükség, tehát megérti a célt, vagyis onnantól kezdve nem értelmet neki, vagy tényleg valami hiba volt a gépezetben, és neki ténylegesen értelmetlen dolgot kellett csinálnia. Úgyhogy ez a fajta hozzáállás, ez a fajta megközelítés olyan cégeknek jó, akik lokálban szeretnének javítani, aki remote-ban szeretne javítani, aki szeretne közös nyelvet kialakítani a Y és Z generációval. Nekik ez a fajta digitális chatbeli szerű véleménynyilvánítás, ez teljesen hétköznapi és nagyon komfortos. Úgyhogy ennek az eredménye az azért nagyon érdekes, mert mi is meglepődtünk rajta. 97%-a a munkatársainknak ajánlana a mi cégünknek más álláskeresőknek. Erre végtelenül büszke vagyok, és ez biztos, hogy ez a fajta hozzáállás nélkül nem tudott volna megvalósítani. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm a türelmet, és köszönöm szépen a figyelmet. Ezek a munkatársi visszajelzések, hogy egyértelmű lett a kommunikáció, meghallgatják a véleményre, nem az, amire vágyunk valójában, hogy ezt mondjanak a mi cégünkről. Úgyhogy mindenkinek sok szeretettel ajánlom ezt a módszertant, és az agilis módszertan. Keresétek minket bátran a folyosón, és nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Köszönöm szépen.